Attila, te sokat tudsz a palánta nevelés fortéjairól. Mesélj erről nekünk. Ezt te építetted, ezt a konstrukciót? Én és a családom, tehát ez nem feltétlenül csak az én művem, de a koncepció az enyém. Úgy látom, eléggé napos helyre került. Igyekeztük egy olyan helyre rakni, ahol megfelelő tájolásban van, és nagyon jó ki lehetett használni ezt a mikroklímát, hogy a nap és a hőcsapda révén így jól működik a tavaszi palánta neveléskor. Nézzük meg! Menjünk! Na, megérkeztünk a fóliába, megmutatnám neked, hogy éppen milyen állapotban vannak itt a növényeik. Jó meleg van itt. Igen, hát a hőmérséklet az egy kicsit így a komforton néha túl is tud mutatni. Itt nagyrészt az általános növényekből láthatóak a palánták, éppen a mai május elejei időszakban. Itt főleg paprikák vannak, itt sarkantyúkát látunk ebbe a két ládába, ebbe a homokkal teli ládákba, itt batátapalánták éppen most bújnak elő. Itt tökfélék és uborkafélék vannak abban a ládában. Paradicsomból van egy jó pár láda, kukoricából egy-kettő még itt látható. Megmutatsz néhány palántát? Persze, megmutatok egy pár érdekességet, ami így, ez például uborka palánta, ezt egy 3 hete. Uborka. Igen. Aha. Többfajta uborkánk van, úgyhogy azért is nevelek belőle palántákat, hogy szabadtéren. Egyszerre 3-at teszel? Igen, ez egy fészekbe, általában 3-4 növényt ültetek be. És akkor ez így van már előkészítve. Tudik, hogy az uborka nem nagyon szereti a gyökérsérülést, úgyhogy így földlabdával együtt lesz kiültetve. A másik növény, ami ilyenkor már jól bemutatható, az a paradicsom. Általában 1 vagy 2 növény van benne, itt például egy szálával van egy burgonyalevelű, ez éppen egy alma alakú paradicsomnak a kis palántája. Ez egy saját fajta. Ez lassan eléri azt a méretet, már jó 20 cm, amikor lassan kiültethető. És hát még érdekesség az a kukorica. Kukoricát is palántázod? Igen, hát ez egy érdekesség csak, mert tudni kell, hogy a kukorica idegen termékenyül és eléggé elterjedt kultúrnövényünk. Itt a környékben, pont a kertünkben majdnem mindenki kukoricát akar termeszteni idén. És ennek a célja az, hogy előbb virágozzon az így felnevelt vagy palántáról nevelt kukorica, mint a szabadtéri vetésű kukorica. Miért? Mert így egy eltérő időben fog virágozni a miénk, és így nem keverednek össze ezzel a hibrid kukoricával. Tehát megmarad ez a fajta. Hát ez a célja, hogy olyan technikát alkalmazunk, hogy ez így megelőzi úgymond a szabadtéri fajtát. Általában 3-4 levélig kell eljuttatni, mert utána már a gyökere olyan erősen elkezd tekeredni az alján, hogy már az inkább visszaveti a fejlődését. Úgyhogy... De itt ez a 2 az külön lesz? Nem, ennél is úgy van, általában 1 méteres távolságra ez a 2 növény teljesen. Ez egy csemege kukorica éppen, és abból ez így egy helyen egy ilyen növény lesz. A paradicsomnál még, ha több van együtt, például ebbe van 2, ezeket simán, vagy ebben 3 is van, éppen egy kicsi is van, ezeket külön lehet teljesen venni, és ezek nem fognak problémát jelenteni. Hát körülbelül egy olyan 10-15 négyzetméteres kis fólia, 2-2,5 méter magas, aminek elég nagy a légtérfogat ahhoz, hogy éjszaka is megtartja a hőmérsékletét, nem tud nagyon visszahűlni. És hát itt középen van az ültetőasztal, ezen szoktunk ilyen munkálatokat végezni, átültetni, cserepet tölteni, és itt van egy kis kálacska. Ez micsoda? Hát ez arra szolgál, hogy a palántákat, ahogy látod, ilyen ládákban vannak a cserepeink, és akkor úgy szoktuk őket öntözni, hogy ezt a kálat feltöltjük öntözővízzel, és belehelyezzük őket körülbelül 1-1,5 órára, az alatt ezek a cserepek szépen felszívják a szükséges vizet, és az alulról való öntözés az sokkal hasznosabb a növényeknek, kevésbé tömörödik a talaj, és annyit vesz föl, amennyire éppen szükség. És tényleg fél óra elég neki, hogy átjárja a víz? Általában igen, tehát, de azt mondom, hogy az 1 óra az biztos, hogy minden cserép átázik. Szoktam erősítő leveket használni. Most egyet mutatnék be, amiből szűrök is le egy keveset. Ebben 3 növény van, csalán, pitypang és nadálytő. Ezek ilyen általános biokertészek által használt növények, amiből ilyen erjesztett levet készítenek, és ennek a hígított oldatával locsolják palántanevelés ideje alatt a növényeket. A kertben szerencsére mind a 3 növényből található. Itt már előkészítettem őket.
bemutatnám először a 3 növényt így leveles állapotban is. Ez ugye a fekete nadálytő. Igen, ő a nadálytő, az már virágos hajtásával lehet ilyenkor szedni. A csalánt azt szerintem többen megismerik, és van még a pittypang. Ezeket így egy jó nagy csokorra 10 liter vödörbe beleszedjük, és felöntjük vízzel, és körülbelül egy 5-7 nap alatt ez kész van. Az a másik, amiből szűrök majd, az körülbelül ilyen idős. Elég furcsa illata van. Igen, hát ezt érdemes lefedni olyan szempontból is, hogy ez a erjedés során képződő ilyen szag az ne terjengjen. Ez egy törzsoldat, ebből szűrünk ki, hogy ne legyen benne a növényi rost, és azt kell legalább 10-szeresére higítani, és azt alkalmazzuk öntöző végképpen. Általában olyan pár naponta, 3-4 naponta érdemes beöntözni a palántákat vele. Na hát megérkeztünk a fóliába, most akkor elkészítjük az öntöző vizet, a törzsoldatot fölhígítjuk. Jó. Körülbelül 1 liter ezt az erjesztett levet szűrtünk. Ez víz? Ez egy sima víz, kútvíz, ami hordóba van engedve, hogy melegebb legyen. Egy pár napja itt van benne, és akkor föltöltjük szépen. Ha tavasszal van egy hűvösebb időszak, visszahűlhet a hőmérséklet, akkor fölléphet egy ilyen gombafertőzés a kezdeti palánta neveléskor. Erre szoktunk a leginkább odafigyelni. Erre használunk 2 teát, ami... Teát, igen, ez házilag készíthető gomba ellenes teát. Egyik az a mezei zsurlóból készült tea, a másik pedig a tölgyfakéreg tea. És ennek a levével be kell öntözni abban az időszakban a növényeket, amikor lehűlés van, mondjuk március-áprilisban. A zsurlónál egy szerves kovasav tartalom miatt, a tölgyfakéregnél pedig a csersav tartalma az, amit mondanak, hogy kifejezetten gomba ellenes, gomba ellen lehet védi a növényeket. Mesélj arról nekem, hogy mire kell figyelni, mikor kell elkezdeni az egész folyamatot? Hát a kezdés az általában március elején, első felében szoktuk. 1-2 kivétel van, a padlizsánt meg az ellert szoktuk, azt már február végén általában el szoktuk kezdeni, azok lassan indulnak el, de a legtöbb palánta nevelés az március hónapban elkezdődik, ez a paradicsom, paprika, ami ebben az időszakban van, és elszoktuk a korai karalábékat, ebben az időszakban káposztaféléket, abból is van egy kevés, és április eleje felé már lehet azért a többfélékből is, ha valakinek mondjuk ilyen fagyzugos a helye, akkor érdemes előnevelni az uborkát és a cukkinit, sütőtököt, és azt április elején szoktuk általában lerakni. Általában olyan 4-6 hét az, ami úgy szükséges a minimális szinten a palánta nevelése. Úgy érted attól fogva, hogy elültetted, és hogy igen, igen, akkorra már megfelelő méretű tud lenni, ez főleg a káposztafélékre vonatkozik, de például a melegigényesebb növényeknél ott meg szoktuk várni a május közepei fagyos szenteket, hogy utána ültetjük ki a végleges helyére. Egy pár napig szoktuk őket szabadtéren ígymond szoktatni a külső feltételekhez, mielőtt kiültetjük. Milyen a jó talaj a palántának? Hát, mindenképp oda kell figyelni, több éves tapasztalat, hogy azért nem mindegy, hogy mibe ültetjük a palántákat. Gyakori előfordulhat, hogy gyorsan szárad ki, vagy betömörödik a talaj, ezért pár olyan anyagot kipróbáltam így a palánta földhöz, amik beváltak, és ezekről beszélnék egy kicsit. Ebben a ládában egy bekevert ilyen föld van, aminek jelentős része az a saját komposztunkból van. Ez itt képződik a portánkon, és ehhez szoktunk hozzá keverni, általában egy olyan 2/3-3/4 része az anyagnak, és szoktunk hozzá keverni pár olyan anyagot, például az zeolit. Ez egy alumínium szilikát ásvány, amit a legegyszerűbben macskaalomképpen lehet venni. Ez nagyon erős net megkötő hatás, ezért is használják erre a célra. A talajba keverve segíti, hogy ebben a kevés kis talajban a nedvesség minél tovább megmaradjon. A másik, amit szoktunk alkalmazni, ez az alginit nevű anyag, ez egy hazai ásvány, ami nagyvázsonyból bányásznak ki, és ez is segíti a növényeknek a megfelelő fejlődését, valamint szintén a nedvesség megkötésben segít. Valamint van egy harmadik anyag, amit nagyon bevált, ez kertészeti boltban lehet vásárolni, ezt vermikulitnak hívják. Ez egy ilyen porózus, szivagyszerű anyag, egy ilyen kőzetet hevítenek fel elég magas hőmérsékleten, több mint 800 fokra, és akkor képződik ez belőle, és ezt hozzákeverve
kellően laza tud maradni a talaj, és nem tömörödik össze öntözés folyamán sem, és a gyökerek így nagyon szépen átszövik az egész földet, és jól ki tudják használni. Köszönöm, Attila, hogy bevezettél minket a palánták birodalmába.